Na, sziasztok, itt vagyok egy videóval. Most játszani fogunk a magyar Escape for Tsunami Brainrottal. És itt van velem... Igen. Már egyből van, majdnem 4 millió. Mert már játszottam ezzel a játékkal, és... Ja, akkor ott félretok? Csak ez a kettőm van. Van egy Sigma armát kapsz. Ajándékozás. Jó? Ez az neki? Igen, a tiéd. Jó lett. Gyorsaságot fejlesztek, srácok. Osztály gyors vagyok, srácok. Trükkös. A csiga is elkapta. A csiga is elkapta. Ez már gyorsaság. Ne beszélj csúnyán, mert letiltja a YouTube a videót. Mondom, srácok. Ez videóban? Igen. Na, és most hoztam egy ritka. Ennyit hoztam. Egy ritka. Hoztam egy ritkát. Ritkát? Mondtam már valamit a YouTube. De nem csúnyán beszéltem. Ja. Ez mega. Srácok, ha meg lesz ezen a videón a 10 nem, a 10 darab like meg lesz, akkor ki fogok sorsolni a... Igen, amúgy nem skincase fogok kisorsolni, ki fogok sorsolni egy a Steel & Brainrotba. Ki fogom sorsolni a Gold Esok Sakurámat. És az olyan ritka volt, hogy kinyitottam a Gold Secret Lucky Blockból, és tudjátok, ki fogom sorsolni. Hogy vagy ilyen gyors? Te voltál ilyen gyors, vagy nem? Nem. Ja, te hogy milyen jót vagy, cső? Én gyors vagyok. Szikretei van. Igen. A bicepset fejlesztem. Cipelés. A bicepszelet fejlesztem. És a izét fejlesztem. Nincs pénzem. Fá! Van pénzem. Ja. Van 100. Gyors. Egy nagyon... Súpos. Nem rage-eltem, nem rage-elhetek. Én pedig rage-elhetek. Nem, te sem, mert akkor is letiltja a YouTube. És megvan a 118. Hunter nem rage-el. De, mert a YouTube azért tiltja le, ha rage-elsz, hogy én rage-elek. Vagyis, hogy csúnyát mondasz, mint rage-eltél. Akkor az történik, hogy Hunter azért nem tiltja le a YouTube videóját, mert neki látja az arcát. Nekem nem látja, mert agya nem engedi. Titok. Nincs kamerám, bro. Jó, akkor megértek. Akkor megértek. Ja, megvan, telefonom.
Hát akkor mit te csinálod? Még a nagyon gyors is van, lefutom. De ő is. Megvan Lassú kettő, egy futam. legendás, meg egy epikus. Lassú futott le. A gyorsat lefutott. Hát azt gyere. Srácok, akkor és De csak szeretnék viccesebb. vége a videónak, szóval szia!